azt hiszem, hogy érzések is lehetnek hagyományok, lehetnek konkrétan enni tárgyak. fogunk? Enni fogunk, de várjál, De érdekes. Mák. ezt úgy hívják, hogy intelligens mákos. Igen, bocsi, mákosat csináltam. Intelligens mákos. Várjál, van Miért még? várjak? Hát ez hihetetlen. Jó, nyomjad. Nyomjad. Tényleg, De ide hát raksz. várjál. Jaj, Angéla, ez hihetetlen. Ugyanis szerintem, ha van egy sütemény, akkor maga a látvány, meg a mozdulat, ez milyen Nézd meg, ez a mozdulat, hogy így, hogy lehet, hogy behinti hóval. Jaj, de jó, ez az én barátnőm. Úristen, ez fantasztikus. Adjad már az Nyomasd! Isten szerelmére. És barackot kérsz Jó, de rá? akkor most megint. Barack? Tessék, tegyél nyugodtan. Ebből ezt tegyél, ahogy akarsz. De jó, hogy nem azt mondod, hogy csak a végén ehetünk belőle, amikor már Dehogy is. lekapcsoljuk a kamerát meg a mikrofon. Intelligens mákos. Hogy lemegy az aljára, nézd, lemegy az aljára valahogy a világos, és aztán fönt marad a mák.